augusztustól a Nemzeti Kézilabda Akadémia a Magyar Kézilabda Utánpótlását alapítványban működik. Ez egy folyamat volt, ugye erre azért volt szükség, hogy tényleg a szövetség részeseként, de mégis teljesen különfolytatott gazdálkodásban működhessünk. Úgy gondolom, ezek a határokat fontos elkülöníteni, és ezt készítettük elő a tavasz folyamán a Magyar Kézilabda Szövetséggel, és ugye ez bekövetkezett augusztustól. Sportszakmailag én úgy gondolom, hogy ott folytattuk, ahol abba hagytuk. Azt tudni kell, hogy a nyáron az első időszak végződött, ahol 4 év után az annak idején 14 éves fiatalok elhagyták az akadémiát. Ugye számomra azért nagyon fontos ez az időszak, mert 4 év után láttuk, hogy tényleg az akadémiának a munkája, minősége, irányzata megfelelő-e. Úgy látom, hogy igen, hiszen 32 végzős diákunkból ugye 16 a Magyar NB1-be szerződött, és ott bontakoztatják szárnyaikat. Ami emellett nagyon fontos, hogy tényleg mindannyian leérettségiztek, mindannyian egy olyan alapot kaptak, ami úgy gondolom, hogy a további életükben és pályafutások során nagyon-nagyon fontos lesz számukra. És emellett, amikor most a junior válogatottban vagy egyéb csapatban visszajönnek hozzánk, akkor úgy látom, hogy az itteni régi ismerősökkel, barátokkal tényleg örömmel találkoznak, és ez azt jelzi, hogy az eltöltött időszak, amellett, hogy ők sokat fejlődtek, még rengeteg örömöt és pozitív emléket tartogat számukra. Egy ilyen 4 éves időszak után természetesen minden edző meg szakmai vezető pontosan nem tudja, hogy az utána következő generáció mennyire lesz sikeres. Ezért számomra külön öröm, hogy azok a fiatalok, akik a nyomdokaival léptek ezeknek az idősebb generációban, ugyanúgy felvették azt a ritmust, és ugyanolyan sikeresek. Ez vonatkozik a lányokra, a fiúkra is. Itt külön kiemelném, hogy a lány csapatunk, a legidősebbek, ugye ők felnőtt NB1-ben jelenleg első-második helyen állnak. És a szezon előtt ugye ezt nem lehetett elvárni tőlük, és jó látni, hogy ők élnek a lehetőséggel, és hogy mennyit fejlődtek itt 4 hónap alatt. A egyéb korosztályokban én azt látom, hogy mindenhol látni olyan tehetségeket, akik a magyar kézilabdázás jövőjében néhány év múlva talán a felnőtt válogatottban is majd visszaköszönnek, és a mindennapi munkában úgy gondolom ez a szakmai vezetőknek és nekünk is nagyon pozitív visszajelzés, ezek a fiatalok mind nálunk, mind a nemzeti válogatottakban jó teljesítményeket nyújtanak. 4 év, amikor elindult az alakadémia, akkor a legfontosabb szempont a szakmai ság, mert a minőség volt. Időközben azért nagyon sokat fejlődtünk, az infrastruktúránk úgy gondolom, hogy Európában is különleges, és kinőtte magát, és emellett ez társul egy olyan gondolkodásmóddal, ahol mi megpróbáljuk a gyermeket a központba helyezni, és a minőségi sportfejlesztés mellett egy olyan oktatási kultúrát, egy olyan támogatórendszertben segíteni a fiatalokat, amik lehetővé teszik, hogy a tehetség egyrészt kibontakozzon, másrészt meg a szülőknek egy olyan biztonságot adjon, hogy ezek a gyermekek jó helyen vannak, hogy mi figyelünk rá, foglalkozunk velük, hogy ennek híre megy. És ezért, illetve ez szintén nagyon jó visszajelzés, ha egy kiválasztóra 120-an eljönnek lányoknál, fiúknál egyaránt, és megcsodálják a létesítményeket, attól függetlenül, hogy utána felvételt nyernek-e, látják, hogy milyen úton kell tovább haladniuk. Mi meg remélem, hogy olyan fiataloknak adhatunk lehetőségeket, akik tényleg meghatározó alakai lehetnek majd a magyar kézilabdázásnak. Mi nem egy hagyományos egyesület vagyunk, és sőt nem is lehet bennünket ezzel összehasonlítani. A Nemzeti Kézilabda Akadémia feladata a magyar egyesületeknek nevelni a gyermekeket. Nekünk a célunk az, hogy a magyar válogatottaknak, a magyar csapatoknak minél több magyar fiatalok játszanak, és minél előrébb vigyük a sportunkat. Ez az egyik legfontosabb funkciónk.
A másik az, hogy a sporton keresztül a teljes ember nevelése, az értékek közvetítése, ez szintén nagyon pozitív tényező, amit egyébként a támogatók felismernek és látnak. Úgy gondolom, hogy mi 100%-ban utánpótlás korú fiatalokkal foglalkozunk, magyar fiatalokkal, akiknek lehetőséget adunk, hogy tényleg kibontakozzanak. Emellé odállnak az emberek, ezt támogatják. Én hiszek abban, hogy minden ilyen szervezetnek, mint mi is, minden évben el kell számolnunk avval, hogy hogyan miképp dolgoztunk, tevékenykedtünk. Ezért ez fontos visszajelzés, hogy a gyermekeink hova igazoltak, milyen teljesítmény nyújtanak, mert ez is minősít bennünket, illetve hogyan érzik magukat. Ezek egyelőre nagyon-nagyon pozitívak, és ezért a támogatók szívesen mellénk állnak. Alapvetően a NECA Lurko programnak ugye egy olyan célja is van, hogy megmutassuk az akadémiai munkát, megmutassuk létesítményeinket, megmutassuk önmagunkat, és mert tudom és vallom, hogy egy jó célt szolgálunk, és ez, amit véghez viszünk, az értéket teremt, ezért külön öröm látni, hogy a gyermekek hozzánk eljönnek, és élményben részesülnek. Ez nálunk lehetséges. Egyrészt, mert korszerű, modern a létesítmény, másrészt meg a szakedzőjünk jelenléte biztosítja azt a minőségi foglalkozást a gyerekekkel, amit ilyen fesztiválok kapcsán, amikor az akadémiára eljön közel 300 diák, akkor ezt meg tudunk valósítani. Hiszem, hogy a felnőtteket is, és a fiatalokat is szenzibilissé kell tenni bizonyos témákra. Erre a decemberi hónap a karácsony felé kicsit több időnk adatik, illetve a gyermekek fogékonyabbak. Ezért idén is csatlakoztunk én már másodszor a Jónak lenni jó programjához, amiben egyrészt az edzők által felajánlottunk dedikált MEST labdát, meg jelenlétünkkel is ott vagyunk. A másik az adni öröm, ami a gyermekeknek egy úgynevezett fél pizza árában jelenik meg, ahol ők tényleg adományoznak, és az összegyűjtött összeg értékét levásárolják, és így egyéb termékekkel kívánják támogatni a rászorulókat. Ami egyrészt abban is, hogy levásárolnak, másrészt összecsomagolják, harmadikban segítenek a házhoz vitelhez. Úgy gondolom, ez egy ilyen lánc, amin végigmegyünk, és bízom benne, hogy a gyerekek is így átgondolnak sok mindent, és érzik azt, hogy nem minden természetes az életben, hanem léteznek, és vannak olyan családok, akik rászorulnak a segítségre, és így ez az empátia érzéküket tovább javítja és elősegíti. A 2018-as év ugye ebben folytatnánk a jelenlegi irányzatot, ami a szervezet struktúrált minőségi munkát jelenteni. Ez vonatkozik a mindennapi munkára, a kiválasztásra, a Lurko programba, a támogatókkal történő kapcsolattartásra. De ezen felül én úgy gondolom, hogy ki kell aknázni további lehetőségeket, hogy az akadémia még hasznosabb legyen, még széleskörű munkát végezzen a magyar sportért, a magyar fiatalokért. Testnevelés Egyetemmel együtt kívánunk munkálni, és itt a sportág fejlesztésében én rengeteg lehetőséget látok, ahol még fejlődni tudunk, és irányt tudunk mutatni a kézilabdázásnak. Mindenkelőtt szeretném megköszönni a munkatársaimnak, a gyerekeknek, a támogatóknak az ez évben elvégzett munkájukat. Kívánok kitartást, és tényleg motiváltságot a jövőben, hogy ezt folytassák. Úgyhogy nagyon-nagyon boldog karácsonyt, és boldog új évet kívánok!